Több mint 200-an vettek részt az elmúlt két évben megvalósított 13 műhely munkán és szakmai rendezvényen. Többek között kultúra, művészetek, sport, turizmus, gasztronómia és városmarketing témakörben igyekeztek felszínre hozni az újító ötleteket, hogy Szombathely okosabb, zöldebb és boldogabb várossá válhasson a jövőben. Fiatalok, vállalkozók, nyugdíjasok, civilek, intézmények, széles volt a célcsoport. A kreativitás nézetem szerint egy erőforrás, egy olyan emberi tényezőről beszélünk, ami komoly hozzáadott értékkel bír, egy társadalmi tőke, úgy tetszik, amely egy belső felhajtó erőt jelent. A két dolog, tehát az anyagi és a szellemi tőke, én azt gondolom, hogy egyaránt fontos, tehát nem lehet prioritást meghatározni, mindegyiknek azonos súlya van. Sőt, ha ez egy szimbiózis tud megvalósítani, akkor mondhatjuk azt, hogy van egy olyan hatástöbbszörözés, ami a sikeres városoknak a jellemzője. A beszélgetéseken kiderült például, hogy a kis sportegyesületek segíthetik egymást a gyerekek versenyre utaztatásában. A kulturális szektorban szükség lenne a programok összehangolására, és össze kellene fésülni olyan párhuzamosan működő weboldalakat, amelyek inkább csak kioltják és nem erősítik egymást. Az egy-egy előadás az igazából csak felszíne hozta az ötleteket, a problémákat és a megoldási javaslatokat. A zárókonferenciát megelőző sajtótájékoztatón elhangzott, hogy olyan városvízió és fejlődési ív felvázolása volt a cél, ami mögé a helyi társadalom, civilek, városvezetés, vállalkozások felsorakozhatnak. Bokányi Adrián tanácsnok kiemelte, gondolatébresztő előadások és beszélgetések történtek, amelyek a városvezetés számára is fontosak, hiszen segítik a jövőbeni döntéseket. Szükség van az ehhez hasonló alulról jövő kezdeményezésekre. Kutatások folytak, összefoglaló anyagokat dolgoztak ki. Elkészült a szombathelyi szó.hu honlap, létrejött egy kreatív együttműködést támogató hálózat és több hasznos marketing anyag. A zárókonferencián Nemény András polgármester köszöntötte a megjelenteket, mint mondta, a partnerségi kapcsolatokon múlik egy város jövője. Én azt gondolom, hogy egy ilyen kreativitásra és innovációra épülő konferencia és egyáltalán az eddigi történések, azok pontosan erről szólnak, hogy a kultúra, a sport, a média, vagy akár a városmarketing területén hogyan lehet azt, amit tudunk, úgy összeadni, hogy ez egy vonzó város legyen. A programban felszínre került kreatív ötleteket nem hagyják elveszni. Az együttműködés, amit most a mai napon aláírunk, ez pedig egy folytatási lehetőség, tehát ez volt az egyik célunk, hogy ez ne csak elporladjon a lezárt programok után, hanem ezt vigyük tovább, és ezeket a kreatív ötleteket, ezeket próbáljuk feszegetni tovább, és a jövőbeli lehetőségeket kihasználva tényleg nyújtsunk valamit a városnak a kreativitásból és az innovációból is. A konferencián szó esett a területi tervezés kihívásairól, eredményeiről, a kreativitás és innováció szerepéről az új turizmusban, ausztriai jó gyakorlatokról, városmárkázásról és a kultúra helyéről a település fejlesztésben.